Kicsiktől a nagyokig szinte mindenki jelmezbe bújt a nagycsaládosok Tolnai Egyesületének farsangibáján. A közösséget három vagy annál több gyerekkel rendelkező családok alkotják, és a programjaik között rendszeresen szerepelnek kirándulások, családi napok, vagy mint ez a farsangibál is. Tavaly a Covid miatt elmaradt a közös mulatozás, idén viszont nem látták akadályát annak a szervezők, hogy belevágjanak egy télüző mulatságba. Szántóné, Gotrián, Ida és a párja hippinek öltöztek, gyerekeik pedig rendőrnek. Nagyon várták már, hogy részt vehessenek ezen a rendezvényen. Régen tagok voltunk, aztán tartottunk egy kis szünetet, mert ugye két gyermekünk van, de két éve vagyunk újra tagok, és eljövünk minden rendezvényre, amire tudunk. Ez az a nap, amit azért szerintem mindenki vár, mert a gyerekek azért iskolába, óvodába be tudnak öltözni, de a felnőtteknek azért ez egy jó lehetőség arra, hogy kicsit kibújjunk a bőrünkből. Aki nem jártas a darts világában, azt talán ki sem találta volna, hogy Váci Kristóf kinek a bőrébe bújt a farsangibál idejére. Itt van a pólómon, hogy Peter Wright, az egy kétszeres világbajnok dartsozó. Váci Antal Judit két éve vette át a stafétabotot elődjétől, ez a második általa rendezett farsang. Most idén körülbelül olyan 100-110 fogunk itt megjelenni. Úgy látom, mindenki szép számmal el is jött. Volt egy páran, akik azt mondták, hogy betegek lettek ma reggelre, ők egyértelműen lemondták, és ezúton is jó egészséget kívánunk nekik. Hát megpróbálunk egy nagyon kis izgalmas estét összehozni, ahogy látom, sikerült is, mert lesz bohóctól kezdve pilótáig is. Tombolával készülünk, rengeteg nyeremény van, és hál' Isten rengeteg felajánlást is kaptunk a tolnai vállalkozók által, amit ugyancsak köszönünk szépen. Plusz a magán jellegű a tagok is ajánlottak fel tomborára. Ezen felül lesz több nagyobb fődíj is, a torták, lesz 3 darab torta, egy hidegtál szett, és ugyanúgy egy pincetál szett is, amit a belépőjegyekkel fogunk majd kihúsorsolni. Váci Antal Judit azt is elmondta, hogy mivel az Egyesület idén ünnepli fennállásának 25 éves évfordulóját, így a csoport programjai a jubileum köré fognak szerveződni 2022-ben. Most a következő, majd a tavaszi ruhabőrze lesz márciusban, utána áprilisban lesz egy húsvéti játszó, a májusban nagyszabású családi napot tervezünk, majd lesz kenutúra nyáron, őszre tervezünk az őszi nagycsaládos találkozóra a Somberekre, vagy Sobri Parkba, és ezen felül még, ami a számunkra egy nagyszülinapi ajándék, az a 25 évet úgymond megpecsételi, az pedig egy erdélyi túra. Az egyesületünkben ugye általában a 3 vagy több gyermekes családok jelentkeznek, de ezen felül jönnek olyan családok, akik azonosulnak a mi céljainkkal, és nincsen 3 gyermekük, de ők is azt vallják, amit mi, így ők ugyanúgy beléphetnek, mint pártoló családok, és pártolják ezt az aktivitást, amit mi szervezünk. A 25 éve működő egyesület a mai napig arra törekszik, hogy a népesebb családban élő gyerekek és szüleik érdekeit képviselje, illetve hogy számukra a szabadidő hasznos eltöltésére programokat, eseményeket szervezzen.